Sziasztok! És akkor én vagyok Dream Girl, The Sims Freeplay videók. It's all going swimmingly. Ez a 9. rész, emberek, a 9. És akkor kezdjük is el ezt a nagyon vagány taskot. Az egyik kedvencem, ha mondhatom. Jó, akkor kezdjük is el. Build the swim center. Hát itt még mindig táncol ő. Akkor építsük meg. De először meg szeretném nézni, hogy itt milyen dolgok vannak. Jó. Swim center. Építsük meg. Ott lehet jót fürödni. Nem szeretném. Ezt majd a külön taskokat, ezt is megírhatjátok, hogy csináljam meg, vagy ne csináljam, megírhatjátok. Send a sim to the swim center. Igen, oda kell vinni egy simet a swim centerbe. Jó. Admire the swim center slide. A csúszdát kell csodálni. Hú, Wampus. Milyen cuki. Jó. Look at diving board offensively. Look apprehensively. Hát nem valami jó a kiejtésem. Ask Wampus for advice. Jó. Ask advice. Jó. Supervise in a lifeguard chair. Tehát itt meg kell nyomni ezt a lifeguard chair-t és supervise. Jó. Use a diving board. Használjuk a diving boardot. Igen, brief flip. Most így nézzétek, milyen. Jó. Look at pool slide apprehensively. Hoppá, itt. Jó. Be nice to us. Ide hívunk egy simet, és akkor be nice-oljanak. Legyenek kedvesek. Use the slide. Még egyszer. Hoppá, nem még egyszer. A slide-ot még nem használta. Az a diving board volt. Hát ez kicsit sok idő. 2 óra. Splash a sim in a pool. Hát igen, ezért kellett 2 sim. És nézzétek már a másik sapkában. Fröcskölődik. Ezt most így megvárom. Flip a sim in a pool. Hoppá. Flip. Ó, milyen vagány. Chat to a sim while in a pool. Chatteljenek.
Jó. Hát már barátok is. Talk to Wampus. Talk to Wampus. Talk to Wampus again. Hú. Sokat beszélgetnek. Use the slide. Megint. És megint 2 órát. Fú. És akkor végeztünk is a taszkkal. Hú, de jó. Na, hát köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. És akkor jön ez a következő, The Hidden Unicorn. Ez már csak a 14-es szintben kapom meg, de addig feltornászom magam, és építek egy szebb házat. Köszönöm, sziasztok!